Az előhéten kezdjük a baszatást, csak valaki mondja meg, hogy a nevünk miért Mártás. Erre nincs magyarázat, túl kell tennem magam, még mindig jobb, mint ez a sokfos előfeladat. Pöccelő 20-asok, abortól meghalok, az ilyen estéktől az egyetemről fix kibukok. De most ezt leszarom, indulok, megírjom, Neptúrán a csapat legyen, mire vonuljon. A polunk nagyon szexi, a gettó működik, már minden kész, csak a nagy rétre kell kijutni. Azt mondják, aludjunk inna meg a faszomat, ha nem alszom eleget, szarabul csúszik a pia. Ezt látod, maradt még egy kis térkép, bár elfogyasztás helyett én cigibe tekerném. Hát ez kapar szar ötlet volt, de ha látja rendező lehet, kapunk rá pontot. Itt a Mártás, megpróbáljuk nyerni a kupát. 1000 emlékhajtásom, mint csak a spambe száll. Újra Mártás, évről évre mindig visszavár. Ha nem nyerünk, akkor valószínűleg szar a csékánk. Végre a kupa héten gatya a fél csapat, de a Mártásnak nem akadálya sok feladat. Mehet a gumibogyó, józan még a sofőr, a Mártásból miért borult kiülések érvekről. Nincs Casanova, csajozás furgatja, de skebum megtetszett egy rendezőnek édesanyja. Tökös legény vagyok, Mártás nem pazarlok, mire hazaérek jön az éjszakai bejutás. Ezt nagyon elbasztuk, a rendőr elkapott, de elengedett, mert kapott Mártásból egy adagot. Én 2 alatt mérek, de csak a Mártásból, beülök egy szószfelesre, vidéken megborulok. Hajtáson a sátor mit akar? Az F-állomás csapatunknak csak max pontot ad. 100-as váltó, hát lecsúsztunk, se baj, este a kupából mindent kiiszunk. Itt a Mártás, megpróbáljuk nyerni a kupát. 1000 emlékhajtásom, mint csak a spambe száll. Újra Mártás, évről évre mindig visszavár. Ha nem nyerünk, akkor valószínűleg szar a csékánk. Hétnek véges, Kubu másnap végleg kicsinál. A fél évem hosszatatlan, de ez nem nagy kár, mert a Mártás egy év múlva ismét visszavár. Ha rendezünk, lehet mégsem